Ez úgy indult ez az egész dolog, hogy volt egy barátom még általános iskola 7. osztályában, akinek volt egy Commodore 64, és akkor feljártunk hozzájuk, ugye Summer Olympics meg hasonlókat játszani, és hát nyilván ott ragadt meg ez az egész bennem, és akkor az a szerencsém volt, hogy a szüleim megengedhették maguknak, hogy nekem is szereztek egy ilyen Commodore 64-et, először még csak egy Magnóval, és akkor én magam is elkezdtem otthon játszani, és akkor láttam az intrókat, a rastercsíkokat, és akkor ezeket nagyon megragadták a, az érdeklődésemet, és én is akartam ilyeneket csinálni, és akkor elkezdtem utána járni ennek, hogy mi is ez. Nyilván először Basicben programoztam, egyszerűbb dolgokat megírtam, de hát látszott, hogy ezeket nem lehet megcsinálni úgy. És akkor ugye volt a Novotrade-nek a boltja valahol ott a Pannonia utca környékén, és akkor ott voltak ezek a databacker könyvek, azokat így megvettem, kiolvastam, a 6502-es programozását előre-hátra tudtam, de kipróbálni meg nem tudtam belőle semmit, mert ugye ahhoz, hogy gépi kódba programozzák, kellett egy floppy disk is, aminek az ára pont annyi volt, mint maga a C64, úgyhogy arra kellett várnom egy évet még, hogy azt is be tudják szerezni a szüleim, és akkor onnantól kezdve elkezdtem foglalkozni ezzel nyilván. Mert előtte is lehetett valamit csinálni, mert disassemblert azért a Magnóról is be lehetett tölteni, és akkor már néztem a kódokat, hogy micsoda, csak én magam nem tudtam sajátot generálni, és aztán amikor meglett a floppy, akkor elkezdtem én is ezzel foglalkozni, hogy hogyan, mi is történik itt valójában. Hát ugye ez 1980 85-ben volt mondjuk, amikor én megkaptam a gépemet, ez úgy történt, ugye akkor az volt, hogy nyugatra évente egyszer lehetett utazni, és anyám még elmentek egy ilyen buszos túrára Olaszországba, és nekem egy olasz dobozos C64-en volt, ami még ugye Made in England volt a hátulján, tehát az még az eredeti első széria, vagy az első szériák egyikéből jött ki, nem a tajvani gyártmány volt, és akkor ezt ők onnan hozták, csempészték nyilvánvalóan, tehát végtelen sokszor elmentem a BÁV boltja előtt, ahol ki volt írva, hogy 65 000 forintért lehet egy ilyet venni, és mindig ott csorgattam rá a nyálamat, de hát az reménytelen volt egyébként, nem is értem, hogy lehetett egy ilyet bárkinek megvenni, amikor ugye 2500 forint volt egy havi fizetés, tehát hogy ez mai áron egy 8-10 millió forintos dolog. És aztán ugyanígy lett a floppy is egy külföldi út során, a következő évben azt is meg tudták venni, és akkor azt is becsempészték. Aztán azt nem tudom, hogy mennyit csempésztek, mert azért a szüleim kereskedők voltak, úgyhogy ők mindig megtalálták azt a megfelelő módot, hogy ez jó jön ki nekik. Volt, amikor elmentünk Olaszországba nyaralni, akkor mi úgy jöttünk haza, hogy 30 bőrkabát volt a ruháink alatt a csomagtartóban, és az ugye abból meg volt az egész nyaralásnak az ára, tehát hogy mindig így csinálták, tehát hogy én azt gondolom, de akkor nem tudom, hogy akkor mi volt, mert nem voltam velük, de én szerintem akkor is hoztak többet, vagy valamit biztos, hogy volt. Néztem az introit, ugye mindegyik játék, amivel játszottam, az egy crackelt játék volt, és a crackerek oda rakták elé a saját kis introjukat, hogy ezt ők törték fel. Ott olvastam a szövegüket, próbáltam megérteni, ugye akkor még azért kevesebb angol tudással, de hogy miről is beszélnek, és hát egyszerűen azt láttam, hogy én meg ott a Basicbe próbálkozok, és ilyenre remény sincsen, hogy ilyet tudjak csinálni, és mégis ott ők megcsinálják, és akkor ezt mindenképpen ki kellett nyomoznom, tehát hogy nem volt más lehetőség, hogy hogyan történik, és akkor ugye megtanultam azt, hogy mi az IRQ, meg ilyenek, és akkor hogy lehet ilyeneket kérni, de kipróbálni meg nem tudtam addig, amíg nem volt ez a floppy meg, tehát hogy csak néztem, hogy ez milyen LDOST, ami ez. De nyilván ennek az volt a célja ezeknek az introknak, hogy bemutassa, hogy ki az a szuper csávó, akinek sikerült ezt feltölteni, tehát hogy feltörni ezt a játékot, tehát hogy ott ugye írták, hogy ez egy nappal azután, hogy megjelent, már fel lett törve, vagy hány nullanapos krekkek, meg a nem tudom micsoda, és ez erről szóltak, ugye ott meg ratingeket küldtek a haverjaiknak, erről szólt egy ilyen intro, azt mutatta, hogy ez a csapat, ugye volt mindig egy logó benne, a csapaté, aki feltörte, alatta egy scroll, amiben meg ríráztak valamit, ami éppen eszükbe jutott.
vicces dolgokat, és hát ennyi volt egy intro, és aztán jött a játék, de hát nyilván az ember végignézte már, először csak a játék érdekelte, de aztán megnézte végig, hogy mi is történik, végigolvasta, hogy mi a szöveg, hogy mit írnak egymásnak, jaszkariznak, hogy mekkora királycsávók. És hát ez ugye azért az emberbe átjött ez, hogy ezt így kell. Tehát nyilván mi is akkoriban úgy éreztük, amikor már ezzel foglalkoztunk, hogy mekkora királycsávok vagyunk, mert ugye mondjuk az iskolában, ahol a Balázsral találkoztam, és ahol elkezdtük ezt az egész kódolás, demo csapatépítés dolgot, akkor ketten voltunk, akik ehhez bármilyen szinten értettek. És hát mindenki más láma volt, tehát volt, akinek volt gépe és játszott, de nem lépett túl ezen. Minket meg nagyon érdekelt az is, hogy mi is van itt az egész mélyében, megérteni azt, hogy működik ez az egész dolog. Hát ugye az volt, hogy eleinte a barátaimtól kaptam cuccokat, és tőlük nem nagyon kaptam demót, nekik játékaik voltak, és ők nem is mentek bele ebbe a programozás dologba annyira, és amikor a Balázsra találkoztam, akkor kezdett el ez az egész demo dolog is érdekelni, hogy van ilyen, hogy demo egyáltalán. A Balázs ismerte az Ádámot, nem tudom, hogy és akkor őtőle kezdtek el ezek így szivárogni, és akkor már mi is magunk is akartunk, hogy megalapítottuk először ugye a Tomcat nevű csapatot a Balázsral, és akkor ott próbáltunk, tehát ott még arra nem törekedtünk, hogy itt világbajnok dolgokat csináljunk, hanem egyszerűen csak azt, hogy reprodukáljunk dolgokat, tehát egyáltalán legyenek rastercsíkok, ne ricegjen, jöjjön a scroll, csinálja, amit kell, és akkor először ugye megnéztük azt, hogy lebontották az alsó keretet, te jó ég, ezt hogy csinálta, és akkor megértettük, hogy mitől lesz az, és aztán utána láttuk azt, hogy lebontotta az oldalsó keretet, itt azt hogy csinálja, és akkor ezekkel ugye akkor az időzítésnek már sokkal nagyobb szerepe volt, tehát nem volt mindegy, hogy ott valahol kint ricog valami, hanem annak ott állnia kellett, és akkor ezeket hogyan lehet megoldani. És akkor ezzel foglalkoztunk. Tehát tulajdonképpen mentem haza, és nyomkodtam, hogy álljon a raster. Tehát az volt, hogy a Novotrade-nek volt 4-5 ilyen databacker könyve, amiből az egyik a 6502-es programozásra volt, a másik a 1541-esnek a programozására szólt. Ezek ugye, mondom, ezt már azelőtt végigolvastam 3-szor, hogy egyáltalán tudtam volna írni bármilyen programot, és egy szót nem értettem belőle, nyilván nem értettem, hogy mi az, hogy most mi akkumulátor, meg addig, amíg az ember nem próbálhatja ki, addig nem érti meg, hogy ez mi történik. És ezekből tanultunk meg egymástól. Tehát, hogy meg nyilván a disassemblerekkel néztük azt, hogy mit csinálnak a többiek. Ez volt az iskolában, volt számítástechnika óra, de azt én tartottam, és olyan számítástechnika tanárom volt, aki beült az én helyemre, és azt mondta, hogy akkor mondjad, és bármit mondtam, azt tehát, hogy jó fejcsávó volt, és látta azt, hogy ebből a szempontból nagyobb tudás van nálunk már, mint nála, és képes volt arra, hogy tanuljon. Hát ugye először kellett egy reset gomb a gépre, az volt az első és legfontosabb, mert ugye alapból nem volt reset a C64-esen, és aki kapcsoltad, akkor elvesztette azt a memóriából az adatokat, és egy resettel, ami mondjuk hátul meg lehetett csinálni egy dróttal is, de az igen kényelmetlen volt, ezért egy reset gombot be kellett szerelni a gépbe, ami úgy tudta inicializálni a rendszert, hogy a program belőle nem veszett el, és akkor a megfelelő helyre betöltöttük ezt a disassemblert, és akkor elkezdtük nézni a memóriát, hogy hol van itt a kód. És akkor ott nyilván először csak karakteresen azért látszott az, hogy hol kezdődik ez az egész, akkor azt megnéztük, és akkor onnan elkezdtük azt disassemblálni, ami visszafordította a assembler kóddá ugye a gépi kódot, a számokat, amik ugye a memóriában voltak, és akkor ott nyilván ismertük azokat a regisztereket, amik történnek, és akkor néztük azt, hogy mit csinál a függőleges scroll-al pont a utolsó sor előtt, hogy miért ott a függőleges scrollt a megfelelő helyen, ugye, hogyha átállítottuk, akkor levontódott a keret, eltűnt a keret, és hát ugye azt meg kellett érteni, hogy ott az történik, hogy a függőleges scrollt
egyel odébb tolja, és akkor eltűnik a keret, ez van. Nyilván ez egy glitch volt a gépben, tehát nem tervezték bele, hanem ez csak így történt. Nyilván ez most, amikor elkezdtük ezt, akkor 14-15 évesek voltunk, és aztán amikor én ezt abba hagytam, akkor 18 éves voltam, ez a 4 év volt az, amikor ezt csináltuk, és akkor hát elsősorban jöttek a demók, és akkor láttuk, hogy ez hogy csinálja. Ugye volt az FLI, vagy egyáltalán a multiplexerek, amikor ugye a 8 darab sprite helyett 32 volt a képernyőn, és akkor nyilván azt mondom, hogy mi ilyet nem hiszem, hogy találtunk. Később lehet, hogy a Cheezio-ék már ilyet is csináltak, de mi azt próbáltuk meg tovább fokozni, amit láttunk igazándiból, tehát azt próbáltuk egy új formába öntve még kijebb tolni a határokat, amiket láttunk már, hogy megcsináltak. Nem hiszem, hogy mi új technológiát ilyen szempontból kitaláltunk. Nyilván a zenélés az más, mert a zeneírásban a Balázsék azért eléggé komoly, szerintem jó az, amit leraktak a DMC, meg a GMC, először a GMC, és aztán a DMC is olyan volt, ami szerintem meghatározta valamennyire azt, hogy milyen zenéket lehet írni a C60-én, és ott elég sok kísérletezés volt, hogy hogyan tudjuk úgy tovább csűrni, csavarni ezt a pár regiszterben az adatokat, hogy új hangzás kijöjjön, másféle hangzás, mint amit esetleg hallottunk a más playerekből, de ez inkább a Balázsnak a története volt, illetve a Lacinak, akik ezzel a zene dologgal foglalkoztak. Én harmadikos voltam, amikor a Balisofttal találkoztam, pontosabban másodikos, mert megbuktam oroszból másodikban, és egy új osztályba kerültem, és akkor ott az egyik osztálytársam mondta, hogy figyelj már, az elsőben van egy gyerek, aki ugyanígy nagyon vágja a izét, és összeismertetlek vele, és akkor egy osztálytársam ismertetett össze a Balázsra, és akkor mi ketten kezdtük el ezt az egészet, és akkor a következő lépés az volt, hogy jött az Ádám, a Balázs ismerte valahonnan, és akkor ő neki még volt a Matrix nevű haverja, akinek most így nem tudom már a nevét, és akkor ugye megalapítottuk a Graffitit, így 4-esben, és akkor az volt, hogy partiztunk minden héten, az azt jelentette, hogy összejöttünk valakinél, és akkor ott nyomkodtuk a gépet eleinte, csak egy-két gépet tudtunk odavinni, mert nem volt kocsi meg, tehát hogy villamossal azért nem volt olyan jó szállítani, főleg a monitorokat. Azok nagyon nagyok voltak, de aztán én kaptam a apámtól, aki 18 éves koromig nem is láttam, és akkor, vagy 17 éves koromig, és akkor előkerült egyszer, és adott nekem egy autót, és akkor onnantól már viszont nagyon könnyen lehetett mozogni, mert akkor minden pénteken úgy az volt, hogy mentem körbe, felszettem az embereket, mindenki hozta a cókmókját, és akkor mentünk valakihez, és akkor ott nyomkodtuk egész éjszaka a cuccot, vagy másnapig is. És akkor ugye az volt, hogy a Laci, az meg a Balázsnak lett az osztálytársa másodikban, onnan ismerkedtünk meg a Lacival, a Lacinak volt a Trace-ben a társa, a Grabowski, a Tordai Gábor, aki, és akkor ott ugye összehaverkodtak a Balázsral, és akkor ők is jöttek egy idő után már, aztán utána valamilyen partin oda jött hozzánk a Davis, meg a Display, ugye a Bolla Zoli, és hogy ők rajzolni tudnak, de lámák a programozók, akikkel találkoznak, és hogy csatlakozni akarnak, és akkor egy idő után már ők is jöttek, aztán a kanibálék, és egyre többen lettünk, és ez rendszeresen ment, az, hogy mentem körbe, és akkor egy idő után a Lacinak a lakása, a Lacinak az anyukája meghalt, és ő egyedül lakott, volt egy lakása, a nevelőszülőknél lakott, de volt egy lakása, és akkor ebbe a lakásba jártunk, ott nem zavartunk senkit, és ott egész hétvégés partikat is tartottunk. Hát néha lementünk a Csokonaiba, de ott igazándiból csak azért mentünk le, hogy rögjünk a többieket. Tehát, hogy ott ugye mi nem voltunk bejáratosak a felső szintre egyáltalán, tehát nem is tudom, tehát ilyen kívülállók voltunk ebből a szempontból, ebből a színből, és akkor csak én nem is tudtam, csak később tudtam meg, hogy van ilyen, hogy felső szint, amikor már bőven később, talán az egyik Vakondok filmben.
és oda mentünk, és akkor ott néztük, hogy ott pénzére árulják azokat a varezeket, amik nekünk ugye minden megvolt, mert ugye a Zolinak a testvére, a Kalt, ő egy elég jó swapper volt, és már akkor, amikor csatlakozott hozzánk, akkor is már komoly kapcsolatrendszere volt, küldözgette a lemezeket, és akkor onnantól már minden megvolt, ami kellett, de már előtte is, tehát hogy igazándiban én nem emlékszem, hogy bármikor is vettem volna Varezt. Hát ugye a swappelés az a cserélgetést jelenti, és mivel akkor még nem volt nagyon telekommunikációs lehetőség arra, hogy adatokat cseréljünk, ez a valódi lemezeknek a valódi borítékokban való küldözgetéséről szólt ez a történet, és ugye az azt jelentette, hogy mondjuk a Kalt 50-60 emberrel tartotta a kapcsolatot a világban, mindenhonnan küldözgette a lemezeket egész Európába, és még azon túl is, és ez azt jelenti, hogy ez egy elég komoly költséget jelentett volna, hogyha nem tudjuk ezeket a költségeket optimalizálni, ugye erre meg voltak a módszerek, hogy 1 forintos bélyeggel a nyugati postán feladni, illetve a Stamps-back, és akkor be kellett viaszozni a bélyegnek a tetejét, és akkor visszaküldték a bélyeget, a viasszal le lehetett szedni róla a pecsétet, és újra felhasználni. Ezek a módszerek voltak alapvetően a használatban. És hát ugye másolták a mi anyagainkat, 1000 vagy 50-60 lemezre, szépen csomagolták, mentünk a nyugati postára, dobáltuk be a postaládában, ugye az volt a mondás, hogy már, tehát ez ugye valami olyasmi alapult ez az egész 1 forintos bélyeges küldés, hogy a nyugati postán már automatizálták a borítékoknak az ellenőrzését, de az automatizáció csak azt tudta ellenőrizni, hogy van-e rajta bélyeg, de azt nem, hogy hány forintos bélyeg van rajta. És ezért 1 forintos bélyeggel elvitték, hogyha nem került valakinek a kezébe, hogy mi ez az 1 forintos bélyeg rajta, akkor az elment akárhova Európában. És ez volt valójában a swappereknek a dolga, hogy azt, amit mi csinálunk, azt elküldjék másoknak, és amit mások küldenek, azt továbbítsák. Ugye Magyarországon belül is voltak kapcsolataik, és velük is dolgoztak, illetve külföldre is küldték tovább az anyagokat. Ez a hálózat volt az, amin keresztül minden játékot megszereztünk egyből, és így működött. Hát ugye alapvetően, amikor elkezdtük ezt a graffitit, akkor az Ádámnak elég komoly affinitása volt szintén a zenélés felé, és a Balázsnak is elég komoly affinitása volt a zenélés felé, és ők ezzel a zenei részével foglalkoztak, illetve a Balázs kóder volt, ő írt programokat is, az Ádám is, de ő azért ebben nem annyira mélyült el. Tehát ő mondjuk egyszerűbb intrókat, de tehát mivel elég kreatív csávó, ezért ki tudott találni olyanokat, amik jól néztek ki szerintem. Én is kóder voltam alapvetően, persze én is nyomkodtam zenéket, de hát azok nem véletlenül nincsenek közkézen, nem sikerültek annyira jól. Bár az egyik, a fotografikát iratom, az fönn van a CSDB-n, úgyhogy van ennek is maradványa. És akkor ugye grafikailag eléggé rosszul álltunk, azt is az Ádám csinálta eleinte, és akkor, amikor jött a Zoli, jöttek, akkor lett végre rendes grafikusunk, akik meg tudták csinálni olyanra a dolgokat, hogy volt türelmük hozzá, és volt affinitásuk is, hogy akár egy karakterkészletet megrajzoljanak, teljesen szép logókat tudtak csinálni. Tulajdonképpen ez volt, hogy voltak a kóderek, a zenészek és a grafikusok, ez volt az alap. Ádám volt a csapatvezetője, valamilyen módon ő neki volt ez a szervező, hogy ide menjünk, oda menjünk, ezt csináljuk, azt csináljuk. De igazándiból nem volt hierarchia vagy bármi, tehát hogy így egymást hűítettük folyamatosan, és csináltuk, amit lehetett. Ugye elindult pénteken este, megérkeztünk mondjuk a Laci lakásában volt a HQ, akkor oda fölcuccoltunk, volt 2-3 asztal, azokra ráfakoltuk a szettet, volt ágy, meg minden, úgyhogy aki elfáradt, azt ott egyet aludni, és akkor ott beszereztünk egy kis alkoholt is hozzá, és akkor ott ment a bulizás, alapvetően játszottunk, és aztán amikor
volt valamit, amit össze kellett rakni, akkor azt is ott összeraktuk, megpróbáltuk. Volt olyan, hogy jött a kart, és hozott egy játékot, és megnéztük, hogy te jó ég, ez a játék, ezért pénzt kérnek, hogy ilyet bármikor csinálunk egy nap alatt, és akkor csináljuk meg egy nap alatt, és akkor csináltunk egy játékot másnapra, mindenki neki állt dolgozni a saját részén, és akkor összeállt. De nyilván ez valami egyszerű lövöldözős ilyen valami volt, de egy nap alatt megvolt. Azért csináltuk ezeket a dolgokat nyilvánvalóan, hogy megmutassuk, hogy mekkora királyságok vagyunk. Tehát, hogy itt Magyarországon szerintem azért mindenféleképpen olyanok voltunk, akik a legjobbak között voltunk, azt gondolom. Tehát, hogyha egy kicsit nagyképűnek is hangzik. És hát nyilván próbáltuk a Crestet meg a többieket felkövetni abban, hogy ők mit gondolnak erről, és milyen trükköket tudnak kitalálni. De hát ugye én 91-ig voltam ebbe benne, ugye addig a Justin Case nevű demót sikerült összeraknunk, ami nagyobb demo volt, amiben szintén voltak azért szerintem jó dolgok, meg olyanok, amiket nem láttunk előtte, illetve ilyen még jobban feszegetős részek, és aztán utána, amikor jöttek a Cheesy-óék, a Clarence, akkor meg aztán már tényleg ez volt az abszolút cél, hogy olyan dolgokat csináljanak, amik nem volt még a World First dolgokat. Mi nem foglalkoztunk rekkeléssel abszolút. Ugye importálás volt, de mivel mi tehát nem foglalkoztunk azzal se, hogy áruljuk a dolgot, tehát ez az egész pénzért levő, tehát ami pénz benne volt, az számunkra lámaság volt. Úgyhogy csak az volt, hogy nyilván a Swapperünk küldte Magyarországra is tovább azokat, amiket megkapott, tehát végül is importőrek voltunk. De ez csak az volt a lényege annak is, hogy tőlünk kapta meg először ezt a játékot, tehát mi vagyunk abban a királyok, hogy megszerezzük a varezeket is időben, és jó időben. Én azt gondolom, hogy ez így működött. És nyilván a Swapperünknek, a kaltéknak az volt benne az okosság, hogy mi meg tudtunk olyan saját anyagokat is adni, amit ha rárakott a lemezre, az egy értékesebb küldemény volt, mintha csak ugyanazt elküldte volna 26-szorra valakinek, amit már amúgy is megkapott 100 más helyről. És akkor nyilván ezáltal akik nekünk küldtek, azok is értékesebb anyagokat küldtek nekünk, vagy gyorsabban küldték, vagy nem tudom, tehát hogy ez miatt volt egy ilyen jobb helyzetünk. Nem voltunk kapcsolatban lámákkal, tehát tényleg, tehát hogy az volt, hogy kimentünk a csokonaiba azért, hogy röhögjünk rajtuk konkrétan, tehát nyilván hülye gyerekek voltunk mi is, de hogy ott oda mentünk és vítettük az embereket ott, és hát mondom, tehát, hogy igazán az, hogy a kart kinek küldött, azt én nem tudom pontosan, mert én ezzel tényleg nem foglalkoztam, de alapvetően nem adtunk oda dolgokat bárkinek, az biztos. Alapvetően, aki bármit létre tudott hozni értékeset, azt már tiszteltük, tehát, hogy egyedit, tehát, hogy amit ő ha tudott kódolni, ha csinált egy szép grafikát, ha csinált egy jó zenét, akkor ő már nem volt láma nyilván. De mindenki más láma volt. A csapatok közötti rivalizálással kapcsolatosan igazándiból azt tudom elmondani, hogy nyilván tiszteltük is a többi csapatot, meg gyűlöltük is őket másrészt, tehát hogy nem csak annyiban nyilvánult ez meg, hogy volt olyan is, hogy felrobbantottuk a postaládáját egyes embereknek, tehát hogy elég sokat rosszalkodtunk, de és igazándiból nem volt személyes kapcsolatunk velük, tehát hogy abszolút én azt gondolom, hogy egy ilyen szeparált világban éltünk, amikor elmentünk partira, akkor találkoztunk ezekkel azokkal, és akkor ott nyilván beszélgettünk meg ilyesmi, de azon kívül ellenségek voltak. Abszolút mértékben. És hát hogy az elitizmusról, meg hogy mi magunkról azt gondoltuk, hogy mi vagyunk a királyok, az abszolút mértékben így volt, tehát hogy ez teljes mértékben. És mindenki más láma volt. Ezzel nem foglalkoztunk egyáltalán, nem is gondoltunk rá. Igazán nyilvánvalóan tudtuk, mert oda volt írva, hogy
most keltem fel, nyilván azt valamiből kellett csinálnia, és hát ingyen volt. És tudtuk, hogy ez nyilván nyugaton ezért fizetni kell, és ez egy termék, amit megvesznek, de itt Magyarországon ez abszolút mértékben, ugye ez most még a 80-as évekről beszélünk, a kommunizmusnak a végnapjairól, nem, tehát ez még a 90-es években sem nagyon volt ilyen, hogy szerzői jogvédelem itt Magyarországon, nem hogy a 80-as években. Úgyhogy nem foglalkoztunk ezzel, nem is gondoltunk rá, hogy ebből baj lehet, és nem is volt sose probléma. Nem tudom, hogy milyen volt a másik gyerekeknek az élet, vagy a mindennapjai. Nyilván ők lementek focizni, mi meg hazamentünk és nyomkodtuk a gépet, de azért mi is lementünk focizni, néha én legalábbis mindenképpen. Igazándiból mindenféleképpen voltak celebek például, tehát mondjuk az FBI crew, a Mr. Vax-szal, azt mindenki ismerte, tehát hogy nem lehetett elkerülhetetlen volt, hogy tudjad, hogy ki ő. Meg nyilván voltak más demo csapatok is, akiket láttuk, hogy jó, ugye volt a Quality, meg ilyesmik még előttünk, akik letettek valamit az asztalra, és olyat csináltak, amin akkor mi is eltátottuk a szánkat. És hát őket ebből a szempontból tiszteltük, de ugyanúgy gyűlöltük is őket. Tehát, hogy ez nem, tehát ez az, hogy le kell őket nyomni, és jobbat kell csinálni náluk, az minden pillanatban ott volt benne. Tehát ez hajtott minket, hogy olyat csináljunk, amit ők nem tudnak megcsinálni, vagy nem gondoltak még rá, hogy megcsináljanak. Ez minden pillanatban ott volt. Hát ez kitöltötte a napjaink nagy részét, tehát hogy én azért eljártam koncertekre, meg éltem egy másfajta életet is, tehát hogy meg focizni, meg sportolni, meg ilyesmi, de azért ez nem mindenkire volt jellemző, tehát a többiek között volt, aki csak és kizárólag a gép előtt töltötte a napjait. Az teljesen abszolút arról szólt, hogy mi legyünk a legjobbak. Nyilván azt szerettük volna, hogy világszinten is, de amennyire lehet, olyat csináljunk, amit más nem csinált még, ez teljesen minden mértékben. Tehát ugye arról szólt az egész, hogy van ez a 64 kilobájt, meg ez az 1 megahertz, és akkor ebből a lehető legtöbbet kihozni. És mindig lehetett még, tehát hogy azóta is csavarják, tehát hogy olyan dolgokat csinálnak meg, amiket most is így elámulok rajta, hogy de jó ég, ez 2 éve egy ilyen demo van, amiben ez történik. Tehát, hogy a lehetőség ott volt ebben a gépben, és annak, hogy azt minél jobban kiaknázzuk, ez egy cél volt. Abszolút mértékben, és ezen keményen dolgoztunk. Tehát, hogy nem volt az, hogy jó lesz ez így is, mert hát már megcsinálták a 12 sideboard scroll, de akkor mi is csinálunk 12-t, nem, akkor nekünk 13-at kellett csinálni, és kész, tehát 12-vel nem volt értelme. Nem tudom, mennyire lett sikeres a Just In Case külföldön, mennyire lett elismert, valamennyire szerintem azért jó volt ez a demo, úgyhogy talán valamit elértünk vele, vagy azt gondolták, hogy ez valami. Jó zenék voltak benne, jó grafikák voltak benne, és még voltak benne jó kódok is szerintem. Úgyhogy, és aztán utána ez még inkább, az biztos, hogy a Cheesio, aznak például ez nagyon fontos volt, hogy az, amit csinál, az world first legyen, tehát hogy ő sose akart olyat csinálni, ami most egy ilyen tingli-tangli csináltunk valamit, hanem annak mutatnia kellett, hogy mekkora királyok vagyunk mindig. Nem ez újságos toplisták, igen. Tehát nyilván az volt a cél, hogy ott a toplistában lássuk azt, hogy fölkerül legalább rá, és aztán kuszik fölfele, hogyha lehet. Ugye, mert ezek is úgy működtek, hogy a swapperek begyűjtötték a szavazatokat, tehát, és aztán kiadták havonta egyszer a saját adataikat, amiket begyűjtöttek a saját körükből, hogy kinek mi tetszik éppen akkor, és mi az, amit jónak tart. És akkor nyilván ezeket a lemezújságokat mindig néztük, hogy akkor most hol tartunk benne. Úgy emlékszem, hogy Cenzornak volt egy diszkmagja, és az volt az etalon, nem? Most erre nem emlékszem jól, de valamiért most ez ugrott be ezzel kapcsolatban, hogy a Cenzornak volt egy ilyen diszkmagja, és az volt, az néztük, hogy a Cenzornál hol állunk. Hát a sok partiban nem voltam én legalábbis, most ami így
felsejlik, hogy ahol Miskolc környékén voltunk egyszer például, és akkor ott azt az én nyugomban mentünk be, pakoltuk mindenkit, és akkor, sőt 2 kocsival mentünk, mert akkor már a kannibál is volt, és a kannibálnak meg egy ladátja volt, és akkor 2 kocsival kivonultunk oda, és akkor ott kipakoltunk, ott is azt gondoltuk, hogy mi vagyunk a királyok, tehát hogy bárki, hogyha akar valamit, akkor jön ide hozzánk, ez abszolút így gondoltuk, és ugyanazt történt, játszottunk, ezért pörgettük a saját demoinkat, nyilván voltak ilyen félkész kódjaink, amikből akkor ott csináltunk valamit, hogy akkor ez most itt a demo, amit itt a partin csináltunk, tessék. Nem nagyon voltak külső emberek ebbe, tehát mi voltunk főleg. Tehát akkor jöhetett valaki, hogyha bevettük, tehát mondjuk a kannibálékat, amikor bevettük, akkor ők már jöhettek, de nem, addig nem. Tehát csak graffiti partik voltak ezek, abszolút mértékben. Hát azóta is meghatározza az életemet, tehát nyilván számítástechnikával foglalkozom, bár volt egy időszak, amikor szintén számítógéppel dolgoztam, de nem programoztam, mert az volt, hogy 91-ben ugye abba hagytam ezt a demo színes dolgot, akkor ilyen iskolába járás volt, meg hasonló, és akkor volt egy barátom, aki egy rendezvényszervező cégnél dolgozott, és kiadványokra volt szükségük, és akkor már lett egy PC-nk, amin el tudtuk indítani a Quark Express-t, meg a Photoshopot, és össze tudtunk pakolni egy kiadványt neki, amivel azért itt Magyarországon még eléggé, tehát akkor még ez nem volt annyira a számítógépes kiadványszerkesztés gyakorlatban, és akkor mi képesek voltunk összerakni ilyen kiadványokat, és akkor az lett, hogy egyre több ilyen fajta megrendelés jött, és akkor ezzel kezdtünk el foglalkozni, és akkor sokáig nyomdába dolgoztam, és akkor abból lett az, hogy már ilyen reklámokat csináltunk, akkor egy reklámügynökségnél lettem art direktor, és akkor így 2000-ben volt egy ilyenem, hogy így nem, úgy éreztem, hogy nem akarok. Ezt valami nem jó nekem, és akkor eladtam a gépemet, mert azt hittem, hogy a számítógéppel van bajom. És akkor 2 hétig számítógép nélkül ott ültem otthon, és gondolkodtam azon, hogy most mi legyen, és akkor rájöttem, hogy igazán az a bajom, hogy ez a dizájnolás az nem érdekel annyira, hanem az érdekel, hogy mozogjanak a kis bízbaszok a képernyőn, meg hogy az egész rendszer összeállva csinálja azt, amit akarunk. Tehát, és akkor újra elkezdtem a programozással foglalkozni, hát ez mondjuk ilyen 2000-ben volt már, és akkor ugye eléggé le voltam maradva, mert gépi kódban programoztam, és aztán kicsit változott azóta a világ, és akkor már volt ilyen, hogy objektumorientált programozás, meg hasonlók, amikről hallottam már, de ha nem volt, hogy mi, és akkor szerencsére pont így szembe jött a Flash nevű program, amin így vizuálisan meg lehetett érteni azt, hogy mi az, hogy objektumorientált programozás. És akkor azzal kezdtem el foglalkozni, és akkor utána még sokáig art direktor voltam, és aztán, de akkor már egy idő után a reklámügynökségnél én csináltam a flash bannereket, és aztán így szépen lassan visszatértem a szoftverfejlesztéshez, és azóta is ezzel foglalkozom, és azt hiszem, hogy ez sokkal inkább az enyém, mint a design volt abban a 10 évben, amíg azzal foglalkoztam. Igazándiból, hogyha végig gondolom, azért voltak idősebbek is. Tehát mondjuk szükség volt például ilyen kártyákra, amikkel a fejlesztést tudtuk segíteni, és azt nem fiatal gyerekek csinálták, hanem azt profi elektroműszerész, vagy nem tudom, ilyen mérnökök, tehát elektronikai mérnökök tudtak ilyen action replay kártyákat klónozni, vagy legyártani nekünk, mert ugye azt se volt egyszerű beszerezni, és ott mindenkinek szinte, tehát ha valakinek volt egy eredeti action replay, az egy nagyon menő csávó volt, a legtöbb az. És ugye maga a tudás, az abban meg volt az idősebb korosztálynak, hogy kell egy ilyen elektronikai dolgot összerakni, de talán az, hogy kell az egészet, de ugye tehát ahogy mondtam, itt arról szólt az egész, hogy kihozzuk a maximumot a gépből. És mondjuk egy 20 éves embernek, hogyha van egy feladata, hogy mondjuk itt van ez a cég, akinek a könyvelését ide kell
az nem azzal foglalkozik, hogy a lehető legtöbbet belesűrítse a 64K-ba, hanem hogy azt a feladatot végrehajtsa. És nekünk nem volt ez a feladatunk, hanem mi csak azzal foglalkoztunk, hogy kihozzuk tényleg ebből a maximumot, és hogy az utolsó byte-on is ott legyen a kód, ameddig lehet, addig kitoljuk, és csinálja azt, amit szeretnénk. És mivel mi gimnazisták voltunk, így nem nagyon volt nem voltak ilyen jellegű kötelezettségeink, hogy le kell raknunk valamit, hogyha nem sikerült most erre a hétre megcsinálni, akkor a jövő héten is ráértünk még vele foglalkozni. Ezt gondolom, hogy ez lehetett ennek az oka valójában. De hát azért mondom, tehát sok olyan támogatást kaptunk, amit így nem is ismer, nem tudjuk, hogy kitől, ki volt az, aki ezt az Action Replay-t meg tudta csinálni magyar változatban, úgyhogy mi meg tudjuk venni, csak használtuk az ő szaktudását ebből a szempontból. Hát más nem volt, csak ez. Tehát csak az volt, amit a swapperekbe hoztak, akárhogy is. Ugye, tehát például amikor először találkoztam ezzel, akkor ugye annak a barátomnak az apukája, ő elektronikai mérnök volt, és ő maga használta a C64-et, és amikor nem használta, akkor a gyerekek játszhattak rajta, tehát az egy munkaeszköz volt kvázi neki. Tehát, hogy ennek volt már azért valamilyen alapja, tehát, hogy nem csak a gyerekek használták ezeket a dolgokat, nem csak erről szólt, hogy most így vettem a gyereknek egy játékot, hanem az valamire használták ezeket a dolgokat olyan emberek, akik nálunk sokkal idősebbek és már dolgoztak. De hogy a gyerekek játszottak és elkezdték ezt használni, nyilván azok, akiket mi most lámának titulálunk, ők közülük is egy csomó IT szakember lett idővel, mert azt a tudást, amivel a géppel való kommunikációra szükség van, azt ők is megszerezték, már akkor akár megvették a Varest, akár nem, de be tudták írni azt, hogy load, vesző 8, vesző 1, meg mit tudom én, és már ezzel már előrébb léptek, mint a legtöbb ember, aki azt tudta, hogy miről van szó, nem tudott beindítani egy gépet sem. Úgyhogy szerintem ez mindenképpen fontos volt abban, hogy itt 91 után lehetett, vagy 90 után, amikor már lehetett bővíteni, vagy több gépet, meg akkor már jöttek a PC-k is, meg minden akkor, hogy ez működjön. Szerintem nagy szerepük volt nekik is ebben. Hát elsősorban ugye az volt, hogy lett egy Amigám, és akkor az Amiga az már nem volt olyan egyszerű, és azt újra el kellett kezdeni tanulni, és akkor nyilván azzal is programozgattunk gépi kódban, de ez volt alapvetően talán a legnagyobb lépés, hogy olyan megbízásokat kaptunk, ami nem programozással kapcsolatos volt, és akkor azzal elkezdtünk foglalkozni, és akkor ott a tipográfiát kellett megtanulni, egyáltalán azt, hogy a képek, a nyomdai dolgokat, hogy aztán ki lehessen nyomtatni ezeket, és akkor ne egy ilyen fakó valamit kapjunk, hogy mi az, hogy színre bontunk egy képet, meg ilyesmi, és akkor ebbe az irányba ment el legalábbis nekem az érdeklődés, meg ezzel kezdtem el foglalkozni, és akkor ez lett, meg ugye iskolában járás volt, akkor, tehát azért, hogyha az ember főiskolára vagy egyetemre jár, akkor sokkal kevesebb ideje van, mint gimnazistaként, mert azért a gimnáziumot azt meg lehetett úszni tanulás nélkül, tehát hogy ott nem volt olyan komoly, vagy legalábbis számomra nem volt olyan nagy kihívás ott teljesíteni. Tehát hogy az első lépés az volt, hogy én meg tudom-e csinálni. Tehát hogy az a rastercsík az ott fog állni, és akkor utána meg tudom csinálni a szép átmenetet, ugye azért ott voltak trükkök, amiket meg kellett tanulni, és hogy az volt a lényeg, hogy én meg tudom csinálni, és aztán, amikor a Balázsra találkoztunk, akkortól már ugye az lett, hogy akkor csináljunk olyat, amit oda is tudunk adni másoknak, ami jól néz ki, ami menőség, és tehát amíg egyedül nyomtam, addig csak magamnak csináltam. Abszolút mértékben. Volt egy-két ember, aki azért néha följött a partira, akikkel jóba voltunk, és nem volt nekik akár számítógépük sem, de valamennyire tudták ezeket a dolgokat értékelni, és nyilván ők is szerettek játszani, és akkor amiatt is feljöttek, de tudták értékelni azt is, amit csinálunk, de amúgy meg ez nem zavart. Tehát, hogy mindenféleképpen az volt az alap, hogy mi azt gondoljuk, hogy ha most eddig 12 volt a Border Scroll, akkor mi megcsináltuk a 13-at, és az már így jó volt. Tehát, hogyha nem mondta senki azt, hogy mennyire királyok vagytok, mi akkor is már királynak éreztük magunkat tőle.
Tehát alapvetően az volt a célunk, hogy azok előtt mutassuk meg, hogy mit tudunk, akik szintén ezzel foglalkoznak, mert hát azok, akik nem is értették a dolgot, azok számára semmit nem jelentett, amit csinálunk, tehát úgyhogy ővelük nem is foglalkoztunk, tehát ők teljesen kívül estek a mi világunkon abban a pillanatban, és csak azok voltak érdekesek, akiknek volt számítógépük, és demókat nézegettek. Hát ugye alapvetően úgy épült a csapat, hogy mi voltunk 4-en, és mondjuk a Matrix nem nagyon sokat tett azért, hogy bármi történjen, tehát igazából 3-an az Ádámmal és a Balázsral csináltuk ezt, és akkor oda jöttek hozzánk emberek, hogy akarnak valamit csinálni, és aztán olyat tudott mutatni, hogy ő mit csinál, amit mi is tudtunk értékelni, akkor bevettük őket. Tehát ugye így a Davis meg a Display is így jött, ugye aztán a Laci, illetve a Grabowski, aki egy zseniális programozó volt, tehát hogy ő volt amikor ővele találkoztam, akkor láttam azt, hogy te jó ég, mennyire kevés vagyok én ehhez az egészhez, elképesztő agya volt, és akkor őket nyilván őket bevettük alapvetően egyből, amikor tudtak valamit adni, ugyanúgy a kannibálék is tudtak rajzolni, volt nekik kapcsolatrendszerük, tehát ők is swappeltek, és akkor őket bevettük, és aztán később, amikor kiadtuk a Just in Case-t, akkor már jöttek az olyan programozók is, akik szerettek volna ebben részt venni, mint a Csízió, meg a Clarence, akik elképesztő aggyal olyat tudtak hozzáadni később, amit mi nem is tudtunk akkor abban a pillanatban még megcsinálni. De tehát, hogy igazándiból szerintem nem nagyon volt olyan, hogy mi megkerestünk volna valakit, hogy gyere már, hanem mindig oda jöttek hozzánk, hogy akarnak. És az volt a kritérium, hogy ha jól csinálsz, akkor jöhetsz. Igazándiból engem ez nem foglalkoztatott, hogy most így harmadik lesz a demo, vagy az első lesz, mert tudtam, hogy mit csináltuk a legjobbat. Tehát, hogy az, hogy most mit szavaztak, az nem volt érdekes. Nyilván láttunk olyanokat, amik tök jók, és akkor azt mi is megszavaztuk, hogy oké, ez látszik, hogy ebbe ott van a meló, és ott van a gondolat, de engem ez nem annyira befolyásolt abban, hogy mit gondoljak magamról. Tehát, hogy elképesztő mekkora arcunk volt, és nem is tudom, nem is értem, hogy lehetett, de az volt. Ez abszolút ilyen napról napra történt, tehát hogy nyilván gondoltunk ilyenre, hogy milyen jó lenne játékokat csinálni és abból élni, de igazándiból nem is foglalkoztunk azzal, hogy mivel fogunk élni, tehát 16 évesek voltunk, meg 17, azzal foglalkoztunk, hogy működjön, ne ricogjon, jól szóljon a zene, és beleférjen a raster időbe, ez volt a cél, és hogyha nem, akkor addig dolgoztunk rajta, amíg bele nem fért, és kész. Tehát az, hogy most így utána mit fogunk csinálni, az akkor derült ki, amikor kész lett az egyik. Hát a Csokonaiba jártunk le, és ugye ott azért pénzt kértek azért, hogy lemásolják gyakran a dolgokat, és akkor oda lementünk, és akkor ott hűítettük az embereket végig. Tehát ugye ott vettük fel ezt a Gotó, meg Run, meg, tehát hogy azért mindannyian gimnáziumban jártunk angol osztályba, tehát hogy azért tudtuk, hogy kell kiejteni ezeket a szavakat, és akkor lementünk oda, és akkor ott ezek elhangzottak, és annyira tetszett, hogy onnantól, hát még ma is az van a fejemben, egy csomószor ilyen számítástechnikai szót magyarul olvasok, és magyarul mondom, mert annyira ráálltunk erre, hogy direkt azért úgy mondjuk, hogy mert tetszett, mert röhögtünk rajta. Tehát az biztos, hogy nem értette senki, hogy miről beszélünk. Hogyha elkezdtünk a Balisofttal beszélni valamiről, rajtunk kívül, ugye, tehát hogy azt mondjuk, hogy raster, meg hogy ricog, és akkor mi van, mi történik, tehát ezt senki nem érti azon kívül, aki tudja, hogy mi ez. De szerencsére nekem az volt, hogy anyám még úgy álltak a dologhoz, hogy mondjam meg, hogy mikor jövök haza, és akkor addigra érjek haza. Emiatt nem volt az, hogy most azt mondtam, hogy akkor most ott maradunk a Lacinál éjszaka, ez nem volt gond, de szerencsére a többieknek is viszonylag ez így volt, azért volt, amikor haza kellett menni ennek-annak, akkor azt így hazadobtuk, és akkor folytattuk tovább a bulizást. Nem fingjuk se volt, hogy mit csinálok. Tehát, hogy ez az egész számítástechnika annyira távol állt tőlük még most is, hogy nem tudták, hogy miről van szó. Én nekem viszonylag ebből a szempontból
jó dolgom volt, hogy szerencsém volt, mert voltak nyugaton, Amerikában élő rokonaink, úgyhogy ezt az amerikai dolgokat már előtte is kaptunk. Tudtuk mi az, hogy Donald Drago-tól kezdve volt Nike cipőnk, meg hasonló. Tehát, hogy ez egy része volt ennek, hogy ilyen is van. De igazániból akkor én már nem éreztem ezt, hogy nagyon ilyen szürkeségben élek. De lehet, hogy pont azért, mert kitöltötte egy hasonló dolog, vagy ez a számítástechnika kitöltötte az életemet. De igazániból annyira hülye gyerekek voltunk, hogy semmit nem értettünk ebből. Tehát ugye én például kaptam elsőben osztálymorálrongálásért igazgatói intőt, amit akkor nem értettem évekig, hogy mi az, és később jöttem rá, hogy én akkor a munkás osztályt rongáltam, és nem a konkrét osztályomat. Azért kaptam azt, tehát hogy nem foglalkoztunk ezzel se. Tehát, hogy most kommunizmus van, vagy ilyesmi, ez számomra nem volt. Megbeszéltük pénteken, hogy jövő héten akkor szerdán, vagy jövő hét pénteken 6-ra megyek hozzád, és akkor ott várta az ember, tehát hogy nem lehetett ezeket telefonon. Nyilván egy-két embernek volt telefonja, de nekünk például nem volt. Úgyhogy előre meg kellett beszélni, ott az iskolában megbeszéltük egymás között, akkor a Balisoft értesítette a jajt valamilyen módon, mert találkozott vele, és akkor így mentek ez a dolgok, meg hát ez rendszeres volt, volt ez a rendszeresség, és emiatt mindenki tudta, hogy ez lesz majd pénteken, és készült rá. De amúgy az, hogy mondjuk ezekkel a partikról hogyan értesültünk, nyilván ezeket mindet a swapperek intézték, tehát hogyha volt egy parti, akkor az megjelent arról egy intro legalább, hogy lesz ez a parti, rákerült egy lemezre, azt megkapta a swapper, és onnan tudtuk meg, hogy lesz valami, hogy ez így eljött hozzánk, és akkor oda mentünk, és reméltük, hogy tényleg lesz. És volt olyan, hogy lukra futottunk, de általában azért volt. Amíg én benne voltam ebben az egészben, addig csak a spektrumosok voltak, és a spektrumosokat abszolút lenéztük, még azóta is lenézzük. Tehát a spektrum az, ugye volt a 64 radírgumi, vagy nem tudom hány radírgumi is, a kisebbik, meg volt a nagyobbik spektrum, de mi abszolút nem foglalkoztunk vele, és abszolút a Commodore 20-as, akinek plusz 4-e volt, azok mind lámák voltak. Ugyanígy, tehát, hogy azt gondoltuk, hogy a C64 a királyság, és aztán ugye megjelent az Amiga, egy 90 körül került itt Magyarországon, akkor kezdtük el látni, hogy van ilyen. És hát azért az egy más kvalitás volt, tehát hogy ott nem kétszer annyi lett a RAM, mint egy 128-asban, hanem ugye 512 kilobájt volt benne már, meg ugye külön koprocesszorok, amikkel külön dolgokat lehetett intézni, egészen más lépték volt, azt nyilván azt már nem lehetett összehasonlítani egy C64-jel, de abban a kategórián belül csak a Commodore 64 volt az, ami elfogadható volt számunkra. Mindenki mással nem is voltunk kapcsolatban spektrumosokkal. Tehát az iskolában is voltak ilyen arcok, akinek spektrumjuk volt, és így ővelük nem partiztunk, nem volt semmi. Ez ugye egy demo az arról szólt, hogy mit tudunk kihozni a 64 kilobájtból, meg az 1 MHz-ből. Az arról szólt, hogy csinálunk egy grafikát, amit felrakunk, csinálunk egy zenét, ami ugye valamennyi processzoridőt elfoglal, és a maradék processzoridőben pedig ezt a grafikát úgy próbáljuk meg a képernyőn valahogy mozgatni, variálni, ami a maradék processzoridő teljes kihasználásával egy olyan hatást vált ki, amit még nem láttunk előtte, lehetőleg olyasmit. Ugye, és akkor ezek nagyon egyszerű trükköknek a kitalálása, olyan dolgoknak amit más még nem gondolt rá, hogy egy ilyen egyszerű trükkel egy ilyen hatást el lehet érni, ezeknek a gondolása, kitalálása volt, de tehát mondjuk azért olyanokat is kitaláltunk, én nem vagyok benne biztos, hogy például olyanban nem voltunk elsők, és azt a Grabowski csinálta akkor talán a metaprogramozásnak az első lépése volt, vagy az első
első olyat, amikor láttam olyat, hogy olyan programot írunk, ami egy programot ír. Ugye, mert arról volt szó, hogyha mondjuk kellett valamit mozgatni a képernyőn, és hogyha túl sok adatot kellett mozgatni, akkor egy ciklus szervez az emberre, a ciklus maga egy csomó óraidőt elvitt, és ezért olyan programot írtunk, ami megírta azt a programot ciklus nélkül, hogy elég gyors legyen az effekt, amit akarunk. Ilyen dolgokról szólt az egész, hogy a lehető legjobban kiaknázni azt, amit ezekben a gépekben van. Tehát igazán az volt benne a legérdekesebb, hogy megfejteni, hogy mi ez az egész, hogy működhet egy ilyen számítógép, mitől csinálja azt, amit történik, hogy kerül ki a képernyőre az egész, hogyha lenyomok egy billentyűt, akkor mi lesz. És ezeknek a megfejtése, ez egy olyan utazás volt, vagy nem is tudom, minek mondjam, hogy megalapozta azt, ami most vagyok mindenképpen, amit most tudok az egész dologról, azt, hogy most a szoftverfejlesztésnek a teljesen másik oldalán vagyok, tehát egy iszonyat emberközeli programozási nyelven programozok, aminek semmi köze, annyira messze van a gépi kódtól, amennyire lehet, de mégis, amikor arra gondolok, hogy ez a szoftver, amit én most írok, mit fog csinálni, akkor el tudom képzelni, hogy ott a gépen belül mi fog történni, hogyan fog ez az egész megvalósulni, és hogyan lesz belőle bármi a képernyőn, vagy nyomtatásban, vagy ilyesmi. Úgyhogy mindenféleképpen ez alapozta meg azt, akivé váltam, ezt mondhatom.